Egy a fővárosban élő, de a Hanság területéről származó festőművésznek nyílt kiállítása a Német Központban. Üsszeler Judit kedvencei a fák. Elsősorban olyan növényeket ábrázolt, amelyek már kiszáradtak, vagy csak kevéssé mutatják az életjeleit. Ezek ábrázolásához olajfestéket és szenet használt, de az úgynevezett részfüst képei is helyet kaptak a tárlaton. A kiállítás a Fák jelleme címet kapta. A kortárs művészet életben sokféle lehetősége van annak, hogy kiből, mikor, hogyan lesz művész. Itt is, mint bármilyen más pályán is, a pálya módosításnak nagyon nagy jelentősége, és azért tudnunk kell, hogy Judit egy kvalifikált egyetemet végzett tanár, egy kvalifikált magas végzettségű értelmiségi, aki tulajdonképpen felnőtt korában fordult egy nagy belső indítás által, egy korai, nagyon erős szenzibilitás és élményvilág által a festészet felé. Ez rendkívül lényeges, hogy tulajdonképpen korai élmények, egy felnőttkori pályamódosítás által egy nagyon erős belső indítással válnak képpé, és alakul ki a festői hitvallás és a festői életmű. A tárlatot Feledi Balázs művészettörténész nyitotta meg. Üsszeler Judittal közös barátaik révén került kapcsolatba. Felkeltette érdeklődését a művésznő különleges egyénisége, önkereső személyisége és fejlődő művészi pályája. Az alkotó a 90-es évek közepén kezdett el festeni. A biológia földrajzszakos gimnáziumi tanár, aki akkor már több mint 10 éve volt a pályán, úgy gondolta, hogy szeretné felszínre hozni és megmutatni a világnak, ami benne rejtőzik. Beiratkozott egy iskolába, ahol elsajátította az alapokat, és a kötelező feladatokon kívül megvalósíthatta saját ötleteit. Férjével a munkája révén aztán Németországba költöztek, ahol néhány évre gyermekük születése miatt abbahagyta az alkotást, majd később bejutott az egyik legrangosabb kölni festőiskolába. 8 év után ismét Magyarország következett, ahol tovább folytatta a tanulást. Elhoztam azokat a képeimet, amelyeket a kezdet-kezdetén festettem. Ezek naturalisztikus stílusban festődtek. Később inkább az expresszionista irányba mentem el. A képeim nagy része tehát expresszionista stílusba készült. A fő témám a fák, mert egy olyan vidékről származom, ahol nagyon különleges öreg fűzfák vannak, és ezek nagyon megfogtak engem. És ezeknek állítok emléket, ugyanis ez a vidék egy kiszáradó láprét terület, a Hanság széle, ahol 100 esztendős füzek nagyon markáns személyiséggé értek, és pusztulóban vannak. Nagyon sok ilyen különleges karakterrel megáldott fa már csak az én képeimen látható, részben fotóban, részben pedig festményeken. Az első években is a fákat festettem már. Nekem rögtön témám volt, tehát nem azt festettem, mint a legtöbb, hogy ami éppen jött, hanem egyszerűen annyira érdekesnek találtam ezt a témát, személyiséget láttam ugyanis a fákban, sorsokat láttam meg, és elkezdtem ezeket rajzolni és fotózni, és amikor bekerültem ebbe a tankörbe, én voltam az egyetlen, aki már konkrét elképzelésekkel ment oda, és azt festhettem, a tanárom megengedte szerencsére, ami engem érdekelt. Tehát egy kicsit kilógtam a többi közül, ugyanis volt egy tananyag, és ebbe én tulajdonképpen nem tudtam beszállni, mert ami engem nem érdekel, az nehezen megy. Ez a fajta világ, ami itt elénk tárul, látjuk, hogy egy erős élményen alapozódik. Ez elsősorban a gyermekkora is, ezeknek a fáknak a látványa és a világa egy erős gyermekkori, majd felnőtt korában utazásai során is találkozik, és látjuk tulajdonképpen ezeken a
fákon, hogy vagy már halott fák, vagy még élő fák, de az életért való küzdelemnek valamiféle látványait adják vissza, amelyek számunkra, átlagemberek számára egy érdekes természeti benyomást adnak, ha látunk ilyet, de egy festő számára egyrészt látványként is, másrészt belső élményként is valami tragikum, küzdelem, önmarcangolás és sok minden, tulajdonképpen lélektani vonatkozás is így megjelenik ezeken a fákon. Én úgy gondolom, hogy egy jó tanár mindig figyelembe veszi az egyéniséget is, hiszen az alkotáshoz ez nagyon szorosan hozzá tartozik. Az egyéniség szabja meg, hogy az illető hogyan lát, hogyan gondolkodik. Tehát én egyfajta szabadságot kaptam. Igaz, hogy a rajzórán nem, ott végig kellett járni azt a kurzust úgy, ahogy elő volt írva a többiekkel, de a festésben úgy látta az én tanárom, Breznai művész úr, hogy ezt a tanítványt hagyni kell azt festeni, amit ő szeretne, és abba kell őt támogatni, nem pedig ráerőltetni az általa elképzelteket. És ezt nagyon köszönöm neki mind a mai napig. Tehát ha a fa megmaradt, mint téma, akkor hogyan tudott továbbfejlődni, vagy ezen belül milyen stádiumokon ment keresztül? Igen, a fa megmaradt, mint téma, de a fa, mint szimbólum nagyon sok más gondolatot hozott még, és így születtek tulajdonképpen a részfüstös képeim. Méghozzá a kéreg az, ami megjelenik ezeken a részfüstös képeken, az a kéreg, ami sokszor már elhalt, sőt üszkösödött, mert villám sújtotta a fát, vagy akár felgyújtották, és ezt is volt alkalmam látni, és ennek is van egy szimbóluma, amikor parázslik a fa, majd aztán elhamvad. Ezek ugyanis olyan vastagok, hogy némelyik fa nem tudott elégni, úgymond, de a sebeket magán viseli, ugyanúgy, ahogy az emberek is a lelkükbe viselik ezeket a sebeket, és ez ihlette tulajdonképpen ezeket a részfüstös alkotásaimat. A művész a későbbi korszakában elszakadt a fa látványától, de megtartotta az alkotó részeit, a kérgét, gyökerét. Így keletkeztek az absztrakt alkotásai. A fák ábrázolásakor hogyan változnak meg a színek? A fák egy részét azért festettem meg, mert bennem különleges gondolatokat ébresztettek, és élményeket, olyan élményeket hoztak a felszínre, amelyeket én is valamikor megéltem, vagy bármelyik ember megélhetett például, ezért semmi értelme nem lett volna a fát naturalisztikusan ábrázolni, hanem a színekkel próbáltam azokat az érzelmeket, szituációkat kifejezni, ami engem ennek a képnek a megfestésére inspirált. Így például az elfordulóknál, ami a meghívón is van, úgy, ahogy néha felizzanak az emberi vágyak, de mégis el kell fordulni egymástól, nem lehet a vágyakat mindig megélni. Néha meg kell küzdenünk önmagunkkal. Ugyanúgy ezt lehetett látni egy gyönyörű nyári naplementekor is, ahogy izzik két fa egymástól elfordulva. A túlsóoldali szénrajzok és két gyönyörű paszterre is felhívom a
figyelmet, hogy mint egy szárazon festés, ami látszólag önellentmondás, hiszen festeni szárazon nem lehet, mégis ő a szenet úgy alkalmazza, ugyancsak a fa tematikában, hogy gyönyörű, szép, tónusgazdag rajzok jönnek létre, amelyek többek, mint rajzok, megint a téma és az időközben megszerzett felkészültség által, mert Judit tudatosan nagyon jó tanároktól tanult is, ezáltal a festészetben és a rajzban is nagyon magasra előre jutott. Nagyon izgalmas az ő személyisége, egy önkereső, egy önkutató személyiség Nagy Judit, és ez mutatkozik meg a képein, és tulajdonképpen ez a belső feszültség tevődik át, és így jutottunk el a képi világához, az, hogy egy nagyon expresszív, különleges világ, amelyben ő ábrázol, tehát látható a képein, hogy elsősorban mennyire közel álló témákat örökít meg, a fákat, a fák világát, de ugyanakkor a belső lelki világát is nagyon elénk állítja. Ez azt hiszem a festészetének egyik alaptétele. Hogyha be kellene őt sorolni valamilyen kategóriába, akkor hova lehetne őt besorolni? Hát én azt gondolom, hogy egy expresszionista festő, de ez nem kizárólagosan egy kategória az ő esetében, mert kicsit érintkezik néha a szürrealizmussal, kicsit érintkezik néha a hiperrealizmussal, mint minden igazi egyéniség, az szétfeszítik ezeket a meghatározásokat, és ilyen értelemben várja a nézőt is egy nagyon egyéni élmény. Üsszeler Nagy Judit azt mondja, a tanári pályáját végleg háta mögött hagyva továbbra is a festészet útján szeretne haladni. Szerint egy csodálatos adomány, hogy a 30-as évei közepén felfedezte magában az adottságot az alkotáshoz, és ő ezzel megpróbál élni. Külön öröm számára, hogy mindebben a családja is támogatja, így pályája még mindig felfelé ívelőben van.